A 24 000 éves ciklus a nagy kozmikus időciklusok közé tartozik, amelyet főként ősi indiai, keleti hagyományokon alapuló, de a modern asztronómiában is felbukkanó jelenségként tartanak számon. A ciklus szoros összefüggésben áll a Föld precessziós mozgásával és a Nap hosszabb kozmikus pályájával, egy kettős csillagrendszert feltételező elmélet szerint. Lényege: az asztronómiai magyarázat szerint a Nap a bolygórendszerével együtt egy elképzelt, nagy gravitációs középpont, egy kettős csillag vagy galaktikus mag körül mozog. Ezt a pályát 24 000 év alatt futja be. Ennek a ciklusnak a fele, 12 000 év, jellemzi a felemelkedő, szellemi értékrendet erősítő periódust, másik fele pedig a leszálló, szellemi értékrend hanyatló időszakot. Az elmélet szerint a Föld és az emberiség életében, főleg a tudatosság és a civilizációk fejlődése szempontjából ez a 24 000 éves körforgás meghatározó változásokat hoz. Minden 12 000 évben jelentős, spirituális, kulturális, sőt, klímaváltozásokat tapasztalhatunk. Kapcsolódó ciklusok. A precessziós ciklus, amit a Föld tengelye kúpfeleten ír le, a mozgást körülbelül 25.920 évig tart, amit világévnek is neveznek. A két szám, a 24 000 és a 25.920 év közti eltérés főleg különböző hagyományos levezetésekből, illetve a mérési pontatlanságokból következik. A hindu időszámítás juga rendszere aranykor, ezüstkor, bronzkor, vaskor szintén 24 000 éves, illetve 12 000 éves, félciklusokból álló korszakolásokon alapul, ahol a szellemi értékrend fokozódásával és hanyatlásával jellemzi az emberiség történetét. Tudományos háttér. A modern csillagászat a Föld tengelyének precessziós mozgását körülbelül 25.700 év hosszúságúnak tartja, úgynevezett plátói év, amiben a tengely kúpot ír le, és ennek fő hatása a csillagképek lassú vándorlása az évkörön. A Milankovitch ciklusok szerint maga a Föld tengelyének iránya 23-26 000 évenként teljesen körbefordul. Általános értelmezés. A 24 000 éves ciklus tehát alapvetően egy precessziós nagy korszak, kozmikus jelentőséggel. Számos ősi kultúra, szöveg és hitrendszer ez alapján értelmezi a világkorszakokat, a civilizációs változásokat, vagy akár globális természeti eseményeket is. Egyes népszerű elméletek, például az utóbbi évtizedekben terjedő spirituális New Age nézetek korszakváltást is kapcsolnak ehhez a ciklushoz. Gyakran világméretű tudati vagy társadalmi felemelkedést, minőségi változást vetít előre. Összefoglalva, a 24 000 éves ciklus fogalma elsősorban ősi kozmikus időszámítási rendszerekből ered, de a Föld precessziós mozgására vagy a naprendszer nagyobb galaktikus pályáira vonatkozó csillagászati modellekkel is összefüggésbe hozható. Elsősorban a korszakos, civilizációt meghatározó változások ciklikus mintázataként jelenik meg a hagyományok, a mitoszok és a népszerű tudományos elméletek körében. Értelmezés. Akkor tisztázzuk. A naprendszer a tejút középpontja körül mozog, aminek közepe egy hatalmas fekete lyuk.
A naprendszer körülbelül 225-250 millió év alatt tesz meg egy teljes kört a tejútrendszer középpontja körül. Ezt az időtartamot hívják galaktikus évnek, ami alatt másodpercenként több mint 200-250 kilométeres sebességgel halad. A nap 26.000-28 ezer fényév távolságra van a galaxis központjától, és hatalmas, lassú, körkörös úton jár. Ahogy forog a naprendszer, mindig más részét éri a galaxis belső részéből érkező sugárzások és behatások, ami kihat a naprendszer bolygóira. Az egészet tetézi, hogy a naprendszer, miközben a galaxis magja körüli pályát rója, közben pályájának egyes területein különböző hatások érik. Áthalad sötét anyagfelhőn, sugárzási öveken, különböző részecskefelhőkön, gázfelhőkön, és még ki tudja mi mindenen. Ez most is kutatott téma. Biztos ti is halljátok, hogy folyamatosan kutatják a sötét anyagot és annak kölcsönhatását a világunkra. Ez nem véletlen. Különböző részecskekutatások is vezető téma a tudománynak. Ez sem véletlen. Egy szóval a naprendszer rendkívül sok behatás éri, aminek következményeit nem ismerjük. De a Föld múltja mutatja, hogy nagyon sok kataklizma érte a Földet, amit külső behatás következtében történt. Persze, a publikus tudomány minden tagad, mert ez a legegyszerűbb. Pedig a bolygón az életet igenis nagyon befolyásolja. A kutatók számításai szerint a legvalószínűbb, hogy 14,8 és 12,4 millió évvel ezelőtt haladtunk át egy molekulafelhőn. Ez pedig az az időszak, amelyet ma középső miocén zavar néven emleget a tudomány. Ez a Radlik hullámnak hívott régió közel 9000 fényév hosszú, ám csak 400 fényév széles, gázokban gazdag terület. Ekkor a korábban meleg klíma hirtelen hidegebbre változott. Egyelőre nem világos, hogy milyen okokból, és ez egy kisebb kihalási hullámmal is járt. Hozzátették, ahhoz, hogy a klímánkat befolyásolni tudja a kozmikus por, annak sokkal jelentősebb mennyiségben kellett jelen lennie annál, mint amennyit a jelen ismereteink alapján e területen áthaladva bolygón kaphatott. A következő videóban egy-egy jeles kutató kutatásait fogjuk értelmezni. Összességében több mint 20 kutató volt, aki publikált, előadásokban ismertette, és próbálta értelmezni a helyzetet, ami a kataklizmához, a vízözön kialakulásához vezetett, ami periódikus, és nem csak a múltban, hanem a jövőben is jelen van. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!